Várj. Megy. Megy. Szóval. Én ezzel az ásóval fogok pingpongozni. Ez egy lapát. Vártak egy lapáttal fogok pingpongozni, ezt fogjuk bemutatni, hogy a család hogy pingpongozik. Ha nincs itt ők, keresitek alternatívát. Nagypapám korábban még zsíros deszkával tolták. Na. Oh, 1-0-ra. Vette. Várjál, mutatok egy szervát. Várjál, fontos, csak tedd le a labdát. Ugye engem nem veszem. Elstoppolod, lábbal. Labda Egy sima, egyszerű felé. Így van. Benne van. Ismertek katapult szerva. Oh, 1-1! 2-1. Ez se gond, átmegy a labda. Fogod. Kicsit benyújt, át kell mászni. Ez van. Hát én ezzel nem mászok át a dobni, akkor meg voltátok. Szép volt. Ott vár a játék. Baseball. És megy, dobálom a passzanyon. Ütelj! Mert ilyen el kell dobnom vízét, és akkor futok, ne? Eltaláltam. Na jó, leállítom.